Magyar népmesék állatokról. A róka meg a pacsirta. Volt egyszer egy pacsirta meg egy róka. A pacsirtának nem volt földje, de volt a rókának. Oda rakott fészket a pacsirta, ott élt a fiacskáival. Egyszer oda megy a róka a pacsirtához, s mondja neki. Hallod-e te pacsirta? Add nekem az egyik kis pacsirtát, mert különben felszántom a földet. Megijedt a szegény pacsirta, mi lesz vele, ha a róka felszántja a földet? Hová rakja a fészkét? Majd megszakadt a szíve, de mégis odaadta az egyik fiacskáját. Másnap megint oda megy a róka, s mondja. Add nekem az egyik kis pacsirtát, mert különben felszántam a földet. Búsult a szegény pacsirta, majd megszakadt a szíve, de mit tudott volna csinálni? Odaadta a másik fiát is. Akkor felszállt egy kóróras, elkezdett sírni keservesen. Oda ment egy kis kutya, s kérdi tőle. Miért sírsz olyan keservesen, kis pacsirta? Hogy ne sírnék, kiskutya, mikor a róka megette két fiamat? No, hallod-e, elég bolond voltál, hogy odaadtad. Ha még egyszer eljön, s azzal fenyeget, hogy felszántja a földet, ezt mond neki. Hát csak szántsad, ha van ekéd. Másnap csak ugyan jött a róka, s mondja a pacsirtának. Hamar adj egy kis pacsirtát, mert mindjárt felszántom a földedet. Nem adok bizén, szánst fel, ha van ekéd. Hiszen várj csak, mindjárt felszántom, mondotta a róka. Azzal neki látott a földnek, a négy lábával kapargálta, s közben kiabált. Gyíj, te gyíj, gyíj, te gyíj! Meghallotta ezt a kiskutya, szalad a földre, hogy megfogja a rókát, de a róka észrevette a kiskutyát, s utcu neki illaberek, szaladt árkon, bokron át, mintha a szemét vették volna. Meg sem állott, míg egy lyukhoz nem ért. Abba hirtelen beszaladt. Így menekült meg a kiskutyától. Bent a lyukban elkezdett áradozni a róka. Ó, két szép szemem világa! Milyen jól tudtál vigyázni, hogy megláttad ezt a lyukat! Akkor a két első lábának szólott. Ó, édes két első lábam, de jól tudtál rugaszkodni, kapaszkodni, bezzeg nem is ért utal a kiskutya? De a farkával nem volt megelégedve. Na, te hitvány lompos farkam, te mindig hátrafelé húztál, szinte utolért miattad a kiskutya, de tudod mit? Nem is lesz helyed itt a lyukban. Kilódítalak innét. Azzal kezdte tolni a farkát kifelé. Hiszen ez éppen jó volt, mert ott leskelődött a kis kutya lyuk mellett, s ham! Gyorsan megragadta a róka farkát, annál fogva kihúzta a lyukból, és úgy kicsipkészte a róka koma bundáját, hogy annak bizony nem volt kedve többé pacsirtát enni.